Nemrég egy elektromos cigaretta robbant fel egy férfi szájában az Egyesült Államokban, súlyos sérüléseket okozva. A baleset nyilván egyedi és ritka, de vajon, ha éppen nem robban fel, nem ugyanolyan káros-e, mint a hagyományos cigaretta? Az egészségügyi államtitkárság szerint a jogszabályok szigorításának köszönhetően egyre kevesebben szoknak rá a dohányzásra, illetve egyre többen próbálják abbahagyni, ugyanakkor megnőtt az úgynevezett elektromos cigaretták forgalmazása. Az e-cigarettát alternatív nikotinpótló eszközként reklámozzák, amely segít a leszokásban. Az egészségügyi világszervezet azonban nyilvánvalóvá tette, hogy az elektromos cigarettát nem tekinti a dohányzásról való leszokás legitim eszközének, mivel az sem bizonyított, hogy biztonságos, sem pedig az, hogy a leszokás elősegítésében hatásos lenne. A rájátszás stúdiójában Müller Veronika egyetemi docens, tüdőgyógyász. Jó estét kívánok, üdvözlöm. Tisztázzuk mindjárt az elején a leglényegesebb kérdést. Valóban egy hasznos eszközről van szó, a leszokást segítő eszközről, vagy éppen olyan kártékony eszközről, mint maga a dohányzás? Legelső és legfontosabb, amit tisztázni kell, hogy vannak bizonyított és hatékony eszközök, amik segítik a leszokni vágyokat, és ezek között nem szerepel az elektromos cigaretta. Tehát ez még nem bizonyosodott be, hogy valaki ezzel le tudott volna szokni, ez így érthető? Egyáltalán semmilyen vizsgálat ezzel kapcsolatban nincsen, tehát minden megalapozott, orvosilag hatékony módszer az mindenképpen bizonyítékukon alapul, tehát van valamilyen vizsgálat, ami egyértelműen bizonyítja, hogy ez jó. Az ön tapasztalata, vagy tapasztalatai alapján hogy látja, mennyire pontos információkkal rendelkeznek erről az eszközről azok, akik használják? Van itt kellő tájékoztatás? Egyáltalán nincsen róla megfelelő ismeretük, de ez általában vonatkozik minden ilyen jellegű készítményre. Tehát tudni kell azt, hogy vannak igazoltan nikotinpótló készítmények, amik kaphatók gyógyszertárban végy nélkül, amik bizonyítottan hatékonyak a leszokni vágyóknál, a nikotinfüggőségnek a csökkentésében. Most itt ezzel az elektromos cigarettával talán a legfontosabb és kiemelendő dolog az az, hogy nem tudni pontosan mennyi nikotint tartalmaz, nincsen egy standardizált technológiája, tehát nehezen visszakövethető, különféle gyártók vannak, ha minden igaz, és semmi sem pontosan kiszámítható, illetve nem tudni, hogy milyen adalékanyagok vannak benne. Egyáltalán nem lehet tudni, hogy a patron most kétes vagy nem kétes eredetű vegyi anyagokat tartalmaz, és nem akarom túl dramatizálni a helyzetet, de már erről is olvasni lehetett. Ilyen Kínában gyártott elektromos cigarettákról van szó, amiről gyakorlatilag fogalmunk nincs, hogy mit tartalmaz. Valóban így van? Ez így van. Tehát a nikotinnak vannak farmakológiai hatásai, tehát ez bizonyított, tehát mint farmakológiai hatásokkal rendelkező anyag, ha bármi ilyesmit szeretnének vizsgálni, akkor az gyógyszerszabályozásnak a törvénye alá tartozik. Én orvos vagyok, tehát ez részéhez nem értek olyan jól, de hát nem lehet forgalomba hozni semmilyen olyan készítményt, ami ugye nem esik át ezeken a megfelelő eljárásokon, tehát például Amerikában is ugye a nagy gyógyszerhatóság nem fogadta be ezeket a készítményeket. Akkor itt, ha jól értem, egy fogyasztóvédelmi probléma is fölmerülhet. Mindenképpen, igen. Akkor majd egy témát a panaszkönyvnek is javasoltunk. Egészségi szempontból mi az, ami miatt káros lehet az egészségre? Ön találkozott már ilyen esettel, hogy kimutatható volt bármilyen károsodás az elektromos cigaretta miatt? Hát mi így külön nem vizsgáljuk, tehát nagyon nehéz megmondani, hogy aki dohányzik, és ugye rendkívül sok káros anyagot szív be a cigarettázás kapcsán a tüdejébe, most egy ilyen más készítményt elkezd használni, hogy akkor ennek mennyiben vannak károsító hatásai. Nemrégiben jelent meg egy nagy közlemény, nagyon magas újságban, tehát szakmailag egy nagyon elismert újságban, ami bizonyította, hogy az elektromos cigarettában lévő adalékanyagok azok súlyos tüdőkárosodást tudnak okozni. De ez például gyakorlat is megmutatta már, hogy így van. Az ön praxisában találkozott már ilyen? Nem találkoztunk ezzel. Én is alapvetően azt látom, hogy inkább dohányzás, leszokás segítő célzattal veszik meg az emberek, miközben nem tájékozódnak arról, hogy milyen bizonyított dolgok vannak, amik segíthetik őket a leszokásban, és hát lényegében ahelyett használják, és nem lehet tudni, hogy közben dohányzik-e, vagy részben dohányzik-e, tehát ez itt teljesen összefolyik a kép, és nagyon nehéz megmondani, hogy ha van is károsodás, az akkor mi miatt alakul ki. Pontosan ez lett volna a kérdésem, hogy mi van abban az esetben, hogyha valóban leszokik a leszokó. Lehet, hogy ez egyébként egy pszichés folyamat, hogy le fog szokni róla, mert ha az elektromos cigarettát használja, akkor nyilván akkor arról le kell szokni. Viszont olyan károsodást szenved, ami meg egyértelműen ennek tudható be. Tehát még jobban árt a tüdejének vagy a szervezetének, mint ha továbbra is dohányozna. Ez elképzelhető?
Hát nagyon nehéz, ez inkább spekulatív, azt hiszem most már ezen a téren. Tehát én azt javaslom mindenkinek, hogyha szeretne leszokni a cigarettáról, akkor válasszon olyan módszert, aminek van bizonyítékon alapuló hatása. Minden orvos tud segíteni, vannak tényleg jól bejáratott módszerek, van egy csomó szakrendelés, ami ezzel foglalkozik. Tehát érdemes megkeresni a szakembereket, nagyon nehéz letenni a cigarettát, ezt minden dohányzó nagyon jól tudja, és hát valóban mindenki keresi azokat a lehetőségeket, amivel sikeresebbé válhat, és azért javaslom mindenkinek, aki eljutott már oda, szeretne leszokni, az tényleg olyan módszert válasszon, ami bizonyított. Ön szerint az a kormányzati terv, amely szűkíteni annak lehetőségét, hogy cigarettához, bármilyen dohányipari termékhez hozzáférjenek az emberek, visszaszoríthatja a dohányzást? Hát a legfontosabb mindenképpen az, hogy a gyerekeknél, illetve a fiatalkorúaknál legyen minél kevesebb ember, aki rászokik, mert aki egyszer rászokott, utána nagyon nehéz abba hagyni. Tehát ezt mindenki tudja, akinek van a környezetében dohányzó ember. És itt a gyerekek, és főleg a fiatalok, az azt hiszem a legfontosabb, hogy lehetőleg ne juthassanak dohánytermékhez. Ha nem szokik rá, akkor nem lesz belőle dohányos. Müller Veronika, köszönöm szépen, hogy elmondta mindezt.